Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi történik vele. Ezek a kérdések, ahogyan szoktam, megnézzük. Mi újság ezzel a szeretett kedvessel, lássuk, mi van vele. Mi van ezzel a szeretett személlyel? Félelmek gyötrik, újra és újra azon kapja magát, hogy ő szeretné valahogyan a komfortzónáját megváltoztatni, szeretné az életét valahogyan átalakítani, de nagyon fél tőle, hogy hogyan. Elképzelhető, hogy akár költözésre is gondolhat, de az is lehet, hogy itt valamilyen kisebb változásra, de vannak olyan emberek, akik a legkisebb változástól is írtóznak, és ez különösen a földjegyű vagy földtípusú emberekre érvényes, és ők nehezen változtatnak. Még egy ilyen nagyon extrém példát mondok, tehát, hogy még az, hogy hol van a cukortartó, vagy a sótartó, vagy hogyan teszem le a kávét az asztalra, még azon is nehezen akar változtatni, mert annyira a szokásainak a rabja, annyira nehezen változtat, mert ugye az az ő biztonságérzetét nagyon is megingatná. És például, amikor vannak, vagy beszélgetünk, így egyéni beszélgetésekben, akkor nagyon sok mindenkinél tapasztalom azt, hogy a biztonságérzetével van probléma, és a biztonságérzetet sokszor ezek a földjegyek, tehát a földjegyeknek az uralma, ha fejezi ki leginkább például a horoszkópunkban, és amikor ez nagyon domináns nálunk, akkor nehezen tudunk változtatni, és ha a változtatás történt, mert nem mi akartunk, hanem csak úgy hozta az élet, ugye persze az sem véletlenül jön, olyankor viszont az egész úgy tűnik, mintha kihúzták volna a lábunk alól a talajt, pedig csak arra akartak rávenni bennünket, hogy legyünk kicsit rugalmasabbak. No hát a videó készítésének a napján lépett az Uránusz az ikrekbe, és ez pontosan ezt akarja velünk majd megtanítatni, hogy legyünk kicsit rugalmasabbak. Nem is kicsit, nagyon. Mind gondolati szinten, mind mozgás szinten, mind a kommunikációban tanuljunk meg gyorsan reagálni, gyorsan gondolkodni, gyorsan közlekedni. Úgy értem a közlekedést, hogy ne gyorshajtással, hanem hogy gyorsan legyünk képesek váltani a tekintetben, hogy most nincs autó, akkor nincsen probléma, majd akkor megyek tömegközlekedéssel, és akkor ezen ne problémázzak, hogy most ez nekem mekkora tragédiát jelent, hogy nem ülhetek a saját autómba, hanem tömegközlekedéssel, és akkor nézzük meg annak a jó oldalát. És mondom én aki ezt önszántamból csináltam végig néhány évvel ezelőtt, hogy amikor ilyen rengeteg autó lett, és láttam, hogy mennyire föllazult a vezetésismeret, akkor én azt gondoltam, hogy miután több ilyen helyzetben voltam, hogy jó, hát akkor ebből a játékból én kiszállok, és inkább tömegközlekedek, és nem bántam meg azóta sem, mert egyre inkább azt látom, hogy párhuzamosan azt hiszük, hogy az agyunk úgy fejlődik, hogy egyszerre tudunk autót vezetni, meg telefonálni, meg még beszélgetni is, vagyis hát a mobilon mondjuk az utat használni. Nem tudunk. Bárki bármit gondol, és én továbbra is azt hiszem, hogy ennek most majd egy
nagy változás lesz a következménye, ebben lesz egy hatalmas átalakulás. Na ezért mondtam, hogy a közlekedésben is legyünk képesek gyorsan váltani, mert most ez az Uránusz időszak, ez az ikrek időszak, ez ilyet is hozhat, tehát hogy ilyen szinten is lesznek változások, és ne ragadjunk bele. Valamiért most itt az ő részéről is ezt a beleragadást érzem, hogy egy helyzetbe bele van ragadva, ami nem akar változtatni, és fél attól, hogy jaj, neki meg kell változtatni a szokásait, meg kell változtatni a komfortzónáját. Na nézzük akkor, hogy mi ez a szomorúság. Egyes esetekben azt is megélheti ez a szeretett személy, hogyha ő ezt a változást meghozná, akkor az jó is lenne a számára, hiszen akkor tulajdonképpen anyagilag vagy érték szempontjából, az értékrendje szempontjából jobb körülmények közé kerülhetne. Ennek ellenére mégis ott van, hogy na és akkor itt mondom, hogy olyan nagyon tudunk kötődni ki tudja mihez, itt ő is, hogy a szokásaihoz, hogy egyszerűen teljesen ellentmond a logikának, már pedig, mint mondtam, most a logikus gondolkodás, a gyors változtatási képesség, az nagyon-nagyon fontos tanulandó lecke mindannyiunk számára. Na nézzük még itt a féltékenységet. Itt a félelmeket, akár a gyermekkorból hozott minták is okozhatják, illetve hogy abban nem szeretnénk változtatni, vagy ő nem szeretne változtatni, hogy egy teljesen új sémát, egy teljesen új életet hozzon létre. És lehet, hogy ez az, ami őt megakadályozza abban, hogy ő megváltoztassa a saját szokásrendszerét. És tulajdonképpen, mivel itt van hátul, és azért beszéltem ilyen sokat arról, hogy milyen új energiák vannak, mert itt van hátul az állandóság, ez amikor az égi energiák közbeszólnak, irányítják, csavarnak egyet az élethelyzeten, azt jelenti az én olvasatomban, hogy itt az ő minden mozdulatát mondjuk így szemmel tartják, és a gondolatait is figyelik, és arra reflektálnak. Például, hogyha valakivel kapcsolatban rosszat gondolunk, elég ha rosszat gondolunk, és egy ilyen szituációban vagyunk, akkor bizony már a negatív gondolatra is kapjuk az elnyebelnyét, az élet más területén például, hogy mit tudom én, a főnök egy csomó munkával terhel meg, hogy ne legyen már időnk ilyen hülyeségeket gondolni. Na most ez is lehet az égi beavatkozásnak egy fajtája. És akkor megnézzük, hogy egyébként, hogy ez a szeretett személy gondol-e a nézőre. Ha már itt a gondolatnál, hogy ki és mit gondol, ha már itt tartunk, akkor megnézzük, hogy ez a szeretett személy gondol-e a nézőre. Mit gondol róla, ha gondol rá? Mit gondol ez a szeretett személy a nézőről? Milyen gondolatai vannak? Húha! Hát itt vannak ám vegyesen jó gondolatok, amiket az ő saját, na ugye, itt megint a ragaszkodás jön, amit az előbb láttam. Tehát, hogy ő ragaszkodik bizonyos elképzeléseihez, és hiába van itt ez a rengeteg remény és pozitív gondolat, hogy tulajdonképpen szeretne veled, szinte belebetegszik abba a gondolatba, hogy ő veled szeretne lenni, és mégis itt van a végén a hamisság, hogy itt valami mégsem kerek. De hát ez a hamisság, ez lehet az a szinte függőségi, tehát szinte függőség
ragaszkodik ahhoz a szokásaihoz, hogy ő csak itt szeret lenni, csak itt szeret élni, csak ilyen kaját szeret enni, csak akkor szereti az életet, ha ő pont ott lakhat, de ő pont ott nem lakhat, hogyha veled van. Tehát itt ilyesmire gondolok, hogy ez a függőség bemegy át, ez már, hogy neki van ilyen egy-két dolog, ami felülírja azt, hogy ami itt egyébként van. Na hát ezek azok, amiket neki meg kell tanulni, valószínűleg itt pontosan azt kell elengednie, hogy ő ezekhez a tárgyakhoz, körülményekhez, emberekhez olyan mértékben ragaszkodik, ami őt megakadályozza abban, hogy ő végre tényleg megélje ezt a csodát, amit itt mutatnak ezek a lapok, és azt, hogy veled mennyire szeretne veled egy kapcsolatot létrehozni. Na nézzük a betegséget. Itt más esetekben, amikor nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy hármas kapcsolódás esetleg, vagy ő neki van olyan meglévő kapcsolata, és ez nem csak a párkapcsolatra, hanem olyan családi kapcsolódására van szó, ahol nagyon eltérő az ő családi mintája a tiédtől, és ez ott náluk sok vihart, sok vitát eredményez, hogy képzeli, hogy abból kiszáll, és hogy képzeli, hogy csak úgy itt hagyna. És itt nem csak arról van szó akkor már, hogy ő személyesen nem szeretne kilépni a saját komfortzónájából, hanem hogy nem is hagyják, hogy ő kilépjen. Na hát ilyenre is van példa, amikor neki ebben az inkarnációban nagyon sok tartozását kell, ilyen karmikus tartozását kell leróni, vagy azt vállalta, hogy ő lerója, és akkor bizony ezeket az emberek felé, aki jelenleg az ő családját képezik, neki ott még meg kell szolgálni egyes esetekben úgy is, hogy ő tartja el őket, más esetekben pedig az, hogy eltűri az ő bántásaikat, mert hogy visszaadják azt, amit ő korábban velük tett, és ez így teljesen rendben van. És ez lenne a jó, hogyha megértenénk, hogy nem azért történik a másikkal rossz dolog, vagy velünk rossz dolog, mert hogy a teremtő az valami büntető Isten lenne, hanem azért, mert mi magunk vállaltuk, hogy ezt el fogjuk ebben az életben viselni, és mi magunk vagyunk azok, akik esetleg ezt korábban már valaki másnak ugyanilyen fájdalmat okoztunk, és csak úgy lehet kiegyenlíteni, hogyha ezt mi visszakapjuk. És ezt fontos tudni, hogy minden pillanatban ugyanilyen karmákat tudunk teremteni, hogyha ilyen átkozódásokat, meg ilyesmit csinálunk a másikra, meg szitkozódásokat, akkor ezzel bizony létrehozunk olyan karmákat, amit aztán majd később hát ilyen módon tudunk megélni, és ez nem túl kellemes. Na nézzük, főleg már, hogy összeadódik, na nézzük a hamisságot. Igen, félő, itt azt mutatják a lapok, hogy félő a saját komfortzónáját, a szokásrendszerét megváltoztatni, nagyon sokat agyal rajta, nagyon sok mindent, itt akár olyan is lehet, ami másfajta függőség, hogy például alkohol vagy drog, hogy azt ő hogyan tudjon megszabadulni tőle. Na most az az igazság, hogy például az asztrológiában ezt is meg lehet nézni, hogy jönnek olyan időszakok sorozatosan, amikor ezt az égiek támogatják, és akkor könnyedén tudunk megszabadulni a dohányzástól, az alkoholtól, és minden más, például nagy súlyfeleslegtől is, hogyha a támogatott időszakban vagyunk, nagyon sokan érezzük, sok mindenki magától érzi meg azt, hogy na most van itt az idő,
és most kell neki kezdeni, de aki nem, annak ezt is akár meg lehet nézni, mert illetve amivel még könnyedén lehet megszabadulni tőle a rezgés szintnek az emelése, mert hogy ahogyan emelkedik a rezgés szintünk, egyre kevésbé akarjuk, egyszerűen nem kell, és akkor egy bizonyos szint felett már nem kell a hús, már nem kell a cigi, nem kell a pia, akkor már csak a teljesen sima vízre vágyunk, és nem kellenek dolgok. Minél magasabb a rezgés szintünk, annál inkább közelítünk a Föld természetes rezgéséhez, és ott már csak azokat a természetes dolgokat tudjuk elfogadni. Itt is ez lenne neki a megoldás, egyik megoldás, és ezt nem lehet mondani, hogy most akkor csináld ezt meg azt, ezt neki kell elérni, de mindenki tud a másiknak jó példát mutatni, és átadódnak ezek a rezgések, úgy, ahogyan akik itt vannak és nézik a videót, úgy átadódik az én rezgésem a videókon keresztül a nézőknek is, függetlenül attól, hogy nem tudom, hogy ki nézi, időnként pedig, mint ahogy itt a kártyáknál is jön az energia, a nézők felől is érzékelek energiát, és ugyanígy adódik át, ha ti emelítek a rezgéseteket, úgy adódik át a kedveseteknek is ez a pozitív emelkedett rezgés, és ez lenne a cél, hogy így tudjuk egymást segíteni ezzel. Na megnézzük, hogy mit érez irántatok. Tehát kérdés az, hogy mit érez ez a szeretett, kedves a néző iránt, milyen érzések vannak benne. Hiába az elképesztő vágyakozás, hiába van benne ez az őrült vágy és szenvedély, ami arra sarkalná, hogy ti együtt legyetek, mégsem tudja egyelőre elhatározni magát. Na miért nem? És akkor megnézzük a bírót. Még köti őt a karmája, még köti, még nem tud lemondani azokról az ígéreteiről, amit ő tett. Ezt valahol ő belül érzi. És itt van, megjelentek ti, hogy ahhoz, hogy ő felétek tudjon fordulni, ahhoz neki olyan dolgokról kellene lemondani, amit ő egyelőre nem tud megtenni. Még nem tud. Na nézzük akkor a veszteséget. Úgy látszik, az előbb nem véletlenül meséltem olyan sokat erről hogy hogyan működnek ezek a dolgok, mert itt is azt mutatja, hogy ő neki bizony még megvan a karmikus tartozása, és neki még állni kell, tűrni kell a pofont, még mindig nem fizette meg az adósságát, és még mindig ott tart, és ő valahol, ezt mindannyian tudjuk, és meséltem már arról, hogy például vannak olyan helyzetek, amikor egyszerűen nem engedik meg azt, hogy mi kilépjünk a kapcsolatból, állandóan olyan szituációk jönnek, megbetegszik valaki a családban, a gyerek, akármi történik, hogy egyszerűen nem lehet ott hagyni, azért, mert még abban a környezetben neki adóssága van, és azt meg kell csinálni, és ő azt vállalta, és vannak olyan adósságok, vannak olyan karmikus feladatok, amiket kötelezően vállaltunk, hogy azt akkor most megcsináljuk, és mindenképpen. Van, amit úgy vállalunk, hogy igyekszünk megcsinálni, de nem vállaljuk kötelezőre, és vannak olyanok is, amik menet közben keletkeznek, mint ahogy itt az előbb is mondtam, úgy látszik, nem véletlenül mondtam el
eddig ezeket a dolgokat, és akkor azokat meg menet közben tudjuk rendbe rakni, és nem csinálunk belőle egy következő inkarnációs feladatot. Úgyhogy itt nincs ezzel tisztában, amit most elmondtam nektek, de ezt valahol ő tudja, érzi. És mint ahogy a legelsőnél itt volt a szélen, azt lehetett tudni, hogy itt az égi beavatkozás történik, tehát hogy itt nem csak úgy egyszerűen történnek a dolgok, hanem nagyon is valamiféle beavatkozás van. Hát remélem, hogy ez azért így jó lesz. Na megnézzük, hogy hogyan alakul a következő egy-két nap, néhány nap, egy hét, hogyan alakul ebben a közeledéken. Mire számíthat a néző ettől a szeretett kedvestől? A következő néhány napban, egy hétben mire számíthat? Lehet, hogy nem fog ez kellemesen érinteni benneteket, viszont úgy látom, hogy bármilyennyire is szomorkodtok, bármennyire is rosszul fogadjátok akár ennek a videónak az üzenetét, vagy amit egyéb élethelyzet történik, mégis azt látszik, hogy az égiek gondoskodnak arról, hogy valami az érzéseitek szintjén itt erősödés történjen, és az ikellán kapcsolódásról szóló videóban beszélek arról, és ott részletesen beszélek arról, hogy hogyan manipulálják, illetve a manipulált érzésekkel kapcsolatosan hogyan lehet szembeszállni, és itt a narcisztikusok, mert ugye ők a legnagyobb manipulátorok, érzelmi manipulátorok, és hogy hogyan tudunk szembeszállni, és most itt támogatás alatt is vagyunk, még ott leszünk a következő néhány évben, de a másik videóban erről beszélek, most a tagok láthatják, és a nyilvánosságra pedig a következő nap kerül ki, úgyhogy nézzétek meg, azt javaslom, mert nagyon fontos üzenetek vannak abban is, amik hasznosak lehetnek. Pontosan ez az, hogy itt miért nem kell itt ennyire magunk alá kerülni attól, hogy nem úgy alakulnak a dolgok, ahogyan mi gondoljuk. Ezt most célszerű lenne változtatni rajta, minden máson is célszerű lenne majd változtatni itt a következő időszakban. Na, megnézzük, hogy az utazás mit jelent. Mert az nálam konkrét dolgokat szokott jelenteni, hogy konkrétan történik valami. Hát itt most nem azt mutatja, hanem azt mutatja, hogy talán azért lesz ez a kellemetlen időszak, ez a 2-3 nap bennetek leginkább, mert hogy a szeretett kedves még mindig hezitál, még mindig nem tudja, hogy mit csináljon, még mindig csak gondolkodik, és még mindig nem jön. Na nézzük még a fájdalmat, a szomorúságot. Ami bennetek akár azt is eredményezheti, hogy nem tudjátok, hogy most szeret, nem szeret, mit akar ez tőlem ez a személy, miért nem adja tudtomra, hogy mi a helyzet, mert még nem jött el az ideje, ezt mindig ez a válasz rá, hogy mindent pont akkor tudunk meg, amikor mi is és a másik személy is készen állunk, illetve az összes körülmény. És hogyha ezt meg akarjuk változtatni, vagy sürgetni akarjuk, abból bizony nem biztos, hogy jó fog kisülni, nem biztos, hogy jó eredménye lesz. Viszont ennek ez az eredménye ennek a mai videónak, és remélem, hogy ebben megint találtatok olyat, ami segít nektek a mindennapokban, és hasznos lesz arra, hogy hogyan tudtok, vagy hogyan tudjátok a saját életeteket szebbé tenni, és hogyan tudtok majd a következő időszakoknak
megpróbáltatásait, vagy a tesztjeit túlélni, hogyan lehet. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és mindenkinek minden jót kívánok, addig, ameddig nem találkozunk. Sziasztok!